10 ismerősét még. Hozzá még 10 ismerősét. Jó van. Akkor szerintem ugye Já, látom. Hát nem is baj az, hogy a Gergőt nem lehet hallani. Jó, most. Köszi szépen amúgy, még az elején. Most jónak kéne lenni. Csak onnan is hallom, azt le tudod halkítani? Nem. Most már jó, tökéletes. Köszi. Szóval, hogy ott tartottunk, hogy tehát az alapsztori az, hogy nyomozunk azután, hogy az apukánknak viszonya volt egy Rachel nevű csajjal. Én az előzőt most, ahogy visszanéztem és elolvastam, szerintem rosszul fejtettük, tehát az anyukánk csak betegségbe halt bele, de az anyukánkkal mi ketten otthagytuk az apukánkat, akinek volt egy hotelja, ahol fölnőttünk, és viszonya lett velünk egy idős lánnyal, ott ilyen, hát pedofilia gyanú, de szerintem ilyen 15-16-17, Mert nem hogy mi hány évesek vagyunk. 26, azért most néztem vissza, ezt pontosan tudom, és 26 10 éve... éves, akkor... Most, de hogy 10 éve hagytuk el, tehát akkor 16 éves volt, és valami osztálytársal jött össze, vagy valami ott a suliba valami ilyesmi, tehát 16-17 éves csaj miatt hagyott ott a... Vagy igen, tehát mentek szét gyakorlatilag, és azt nyomozzuk, hogy most lehet, tehát ez a 16 éves csaj, ez állítólag öngyilkos lett, ez a Rachel nevű csaj, de most az a sztori, hogy nem is biztos, hogy öngyilkos lett, és igazából a hotelbe ezután nyomozunk, aztán itt ebben a hotelben most volt egy olyan szál, hogy valami paranormális jelenségek is voltak, természetesen valószínűleg, hogy látták a lányt, vagy valami ilyesmi történt, és itt hagytuk abba, remélem, hogy a continue az itt fog folytatódni, mert régi a save file, de szerintem nem nagyon frissítették azóta a játékot. Úgyhogy jónak kéne lenni. És 7. nap, igen. Tehát, hogy egy nagy vihar miatt itt maradtunk az elején, aztán most már mit döntöttünk úgy, hogy akkor tovább nyomozunk az ügyben, ha minden igaz. És akkor nem emlékszem persze természetesen a kontrollra, azt majd vissza kell újra ezelni, hogy mivel tudom a missioneket tabbal, nem olyan bonyolult. To-do listünk most még egyelőre nincs. Itt ugye tudom nézni a különböző szinteken a dolgokat. Azt már ugye akaratlanul elmentünk, hogy van valahol valami kápolna. Ott a Foster atya tevékenykedett, aki a Rachelnek az apja. Nézegettem a dolgokat, meg tudok basszuson játszani. Mixtape. Úgy emlékeztem, hogy baromi lassan tudunk haladni, még a futás is. Most már ilyen karácsony, vagy ez most így... Honnan Hát ott van van egy itt? karácsonyfa, úgyhogy lehet, hogy karácsonyi hangulat van. Ez csak egy ilyen megérzés. De hogy ezt a csávó csinálta, vagy ez mi? Here I am. You still there? Where else should I be? Kérdezd Yeah. meg, van te ízit. Ja, I bocs. wouldn't miss Nicole's következő. amazing adventures in the remote mountains for anything. Irving, don't tell me you're staying on just for me. Go! I promise not to get into any trouble for the rest of the night. I already told you. I'm sticking around till you get closure. Igen, ez a elég nagy Thanks. szimp ez a Irvin. You always do that? Do what? Igen. Worry about every desperate stranger that knocks on your door. You're no stranger. Hát még nem találkoztunk, nem? Hát még nem. We've never met, Irving. I can't even picture your face. You've been a part of this place since you were born. You belong here. Well, I thought I left all this behind. Közben itt Maybe I still have a ways to go. To
Be free? You're making progress. 2 days ago, you would have skinned me alive if I'd called you a country bumpkin. Jézusom. Thought you were a boy scout. Én nem tudom, mit jelent ez a scout, úgyhogy maybe I'm sharpening my knives. Okay. What tells you I'm not sharpening my knives this very minute? It's good we're just talking on the phone then. Listen, is this contraption really a phone? It feels like a walkie-talkie / defibrillator. It's a real phone, and trust me, in a few years, everybody'll have one. You think? It's easier for me to believe in ghosts than to imagine people being hounded by a phone when they're out and about. I'm grateful for it. I wouldn't have met you without it. Na, melyik? Hát nem tudom, legyen a felső. Rejectáljuk. Irving, are you hitting on me by any chance? No, what are you, I mean, it's just, Relax. I was kidding. Ez... I can never tell when you're kidding. Yeah, it's one of my fascinating virtues. Same. Izzik a levegő. Oh, hold on a sec. Don't go anywhere. Cutie okay? Pie Huh? teljesítményt elértük, Oh, szuper. okay. You have a good night too, Miss Flattery. Merry Christmas. Good night, hon! Az igen. Here I am. To be honest, I never thought I'd spend Christmas like this. Sorry, I was going off on another flashback about the life of Nicole Wilson. Christmas Eve is the right time to reminisce. Yeah, Yeah, I get it too. Boy Scout, Yeah. az cserkész, én se tudtam. that's what there was. Köti, köszi. In the end, there was like a strange kind of warmth. Then it all ended. Hú, de sokat dumálgatnak. Christmas of '80. Me and my mom were at my aunt's house in Billings, and Leonard was here on his own. While I was pretending that I liked my aunt's sweater, he and she were... Nicole. They... Mit csináltak? Hey, And a year later, she killed herself. And what she was carrying, too. don't be like that. There you have it. These are my memories, and, Igen, most van valami zaj. Hey, did you hear that? No? What are you talking about? Like a clinking. No. I don't hear anything. I wanna check. Igen, hát Sorry, nyilván. I want to check. Okay. De honnan jön ez? Kintről? Nem innen Nem. vissza. Most... Sehonnan? Jól hallom? Hát most sehonnan, de menjél vissza a kiinduló helyünkre. És itt, mint hogyha nem tudom, itt menj be a fürdőszobába. Hát, hogyha onnan, vagy nem tudom. Ez? Rutinix. Leonard's relatives are pissed with me because I didn't go to his funeral. Well, everyone reacts differently to pain, I guess. Shit. What had become of you, Leonard? This place is a drugstore. Elég sok. For what it's worth, he always seemed clear-headed to me. And sad. Well, Irving, honey, maybe now we know why he thought he was talking to Rachel. Igen, itt még mindig lehet, hogy... Nem tudom, hogy most, hogyha kimegyünk... De lehet igazad van, és vissza kéne menni. Yeah, Most I onnan was jön. thinking about earlier when I said I was happy to have met you. uh-huh. I just, I was trying to figure out how to tell you. I feel real close to you, Nikki. God, Jézusom, I menni hear kéne. myself talk. I sound like an idiot. Igen, most ezt It's nem most really sweet, beszéljük meg. but maybe we should put this conversation on hold. I want to be there to help you. I'm just a useless voice on the mic. Believe me, right now, I would also like a little bit more presence. You know, people get close in lots of ways. Please, shh, a sec. I'm trying to listen to this noise. All right, I Bara. get that I might be overdoing it. Bara Sorry, van egy I'm a ajtó. klutz, and sometimes it's... Irving, Bara. please. Jó, csak Shut hogy... up. Thanks.
Listen, we'll get back to this, De but menjél let me vissza figure ott. this out. Bocs, mondjad? Where is this sound coming from? I don't hear anything. Jobbra. Anyway, later. Ez? Igen. Itt bent, de... Nem, mert mutatja, hogy tényleg, mint hogyha itt, vagy... Igen, akkor menjél Erre balra, ott megy, is erre volt egy megy, ajtó. igen. Nem, még jobbrább. Nem, erre. Vagy... Mint hogyha ilyen iránytű lenne, hogy erre. Broken. Jó, de... Lehet, hogy én gondolom rosszul is körbe. Nem, itt erősebb a zaj, nem? Csak oda nem tudok Másik bemenni. irányba megy. Mike, vissza? Arra, amerre mentél az előbb. Jó van. Balra. Itt le. Lehet, hogy igazad van. Jézus Isten! És a suttogás is? Jó, hallom. De szoktál ilyen szemárt hallgatni. Ghost Irving, Hunters. you hear me? Oh, for fuck's sake. És persze nincs itt. Mi az, hogy Szóljunk neki azt azért. hittem, hogy ilyen pentagramban. Hey, sorry I didn't answer. I was busy. Oh, no problem. It's fine. What'd you want to tell me? Nothing much, nothing much, nothing much. Igen. Yeah, Nothing just much. kidding. Okay. Well, let me know if you need me. Na most... Ja, hogy nem akarok mondani neki? De miért? Hát ilyen passzív-agresszív akartam lenni vele. Jó, de azért mondjuk neki. Semmi. Nikki? I remembered! What? Mhm. This sound I keep hearing. Did you figure out where it's coming from? Yes! I mean, no, maybe. But I remember why it sounds familiar. The chandeliers. What Az micsoda? chandeliers? The ones in the ballroom. Nicole, I don't follow. I'm probably stung from Chiller. before. Igen, azért ezzel csinál. Igen. Listen to me. Jó, most akkor Stop legyünk thinking azért. about before and listen to me. I'm listening. When I was little, I could sit for hours and watch them set up the parties in the ballroom. Uh-huh. To me, those chandeliers were like a flying merry-go-round. What does all this have to do with the sound you heard? Every time the window behind the bar was opened, the decorations would clink. That's the sound I heard. Those old chandeliers moving in the breeze. But the chandeliers in the ballroom were taken down 2 or 3 years ago. Hát Ah, valami... Melyik? I'm sure about what I heard. Jó. Yeah, they're not actually there anymore, but that sound is unmistakable. But what you're saying is impossible. I'm sure. And no, I don't understand, but whatever made that sound is around here somewhere. You're worrying me. I Igen, just need to kicsit. think and listen. Okay. Keep me posted. Please. De még mindig akkor... Akkor menjünk arra a ballroomba vagy mibe. Ja. Gondolom erre. Innen jön nagyon. Igen. De itt erre még nem is... Bálterem. Jó, hát igen. Csak nem tudtam, hogy ez a Jó, ballroom. jó. Ez a bálterem. Jó, csak hol van a... Nézzük a mappet. Van ilyen, hogy ballroom, igen. Ott van. És most hol vagyunk? Hát gondolom most... Most vagyunk a hallban. Jó, akkor... És a dining... Nem a dining roomból. Honnan jöttünk? Lehet, hogy ballroomból jöttünk. Tehát, hogy eleve ott... Mert ott volt a Várj chiller. egy kicsit, Igen, de amúgy nem azt írja, hogy de onnan jöttünk szerintem a ballroomból, mert ugye balra van itt a kimenet. Mhm. Csak akkor is így valamiért itt erre mutatja jobbra, vagy vissza pont. Telefonoknál nincs valamilyen interakció. Ja, ott. Amúgy... Hülyeség. Nem, de hát arról mutatja jobban. Akkor itt menj fel.
Ugye itt csak átjöttünk. Próbáltam, ott megyek egy kört. Ön arra visszafelé mutatja, Egy de... Freezerről is magyarázott. Szerintem még fel. Vissza, Igen, mert mert itt amúgy... már voltunk. Tudom, ezen a szintenről kezdtük. Két. Megnézhetjük ezen a szinten is erre, hogy mi van. Nincs valamelyik ajtó nyitva? Nézem, de... Nem. Nem is erre. Másik irányba, de az jó volt, hogy arra előre. Fordulj meg 180 fokot. Balra. Erre? Igen. Hát... Nem, erre egyre messzebb. Szerintem ez nem jó. Most itt egészen el. Hallgat, itt vannak a patkányok a falba. Arra megyünk jó irányba. Mint hogyha ott is halkult volna, amikor tovább mentél. Ez lehet, csak... Itt is. Hát, és itt jobbra. Nem. Nem? Az biztos És nem. balra. Várjuk ott, mi van a feliratot jobbra? Mi? Hát, múzeum. De olyan, mint hogyha így balra menni, és így mindig elmennénk az ajtóban, mert csak szerintem nem a megfelelő szinten vagyunk. Igen, csak... Arra mutatja. Hát előbb-utóbb csak Nincsen még megtaláljuk. feljebb. Kb. Mindig itt. Ugye ezen a falnak szín... Igen. mutatja. Hát vagy feljebb, vagy lejjebb. Hát menjünk feljebb. Az alattunk volt Szerintem az feljebb, akiről ez a második szint a erre legizébb. jöttünk. Igen, csak hogy a második szint a legmagasabb. Akkor lehet, hogy mégiscsak a bárum. Nem mutatom. Amúgy nagyon-nagyon lassúak vagyunk. Ez mi volt? Egerek a falban, az Még előbb mindig, mondtad. de ben éles. Slide cancel, hát igen, ez az egy, hogy... De közben miek azok a visszatükrözők, na mindegy. Tehát, hogy ezen a szinten itt a zöld, tehát, hogy itt... Itt van. Szerintem itt ennyit tudsz, tehát, hogy még az előző szinten jobban piros. Én lefelé mennék most. Látod, itt ennyire tudsz, vagy hát... Igen, akkor menj lefelé. Menj oda-vissza, ahol voltál, és akkor ott meg lefelé. Hát vagy a bálrum még egyszer. Tehát lehet, hogy ott nem találtunk meg valamit. A csillároknál közel voltunk, de... Mert a csillárhoz elvezetett végül is. Látod, itt baromi hangos, ez tényleg itt az ajt, vagy mint hogyha itt lennénk fölötte. Itt a leghangosabb. Úgyhogy akkor erre van egy lefelé? Vagy itt nem voltam. Nem ez a szoba lesz a Lehet. broken lamp. Jézusom. Csak ijesztőek amúgy. Lehet, hogy ez kamu, de... Itt voltak az iszonyat jelenések. Igen, azért gondolom, hogy... Itt volt a videórekorder, meg a... Minden izé... De itt szólj, ha látsz valamit, én nem látok. Nem látom Tükör semmit, csak kéne, egy könyv tudod. volt ott. Vagy ott nincs valami Ja, dolog. elrakom akkor, nem tudom... Ja, hogy... Megnézni? Nem. Jó, hát akkor menjünk lejjebb. Jó, csak miért vezetne pont? Gyanús ez a szoba. Hát ez azt nem veszi figyelembe, hogy vertikálisan hol vagy. Igen.
UAV. Szerű. Na, hajtok lejjebb menni. Tényleg Hát ez a itt balra gyorsaság tudsz. csak. Mert itt pont a bálterem van a... Hopp. Valamelyik ajtó nem nyílik. Ez lesz. Hát maximális is volt ez az érték. De mondjuk ez... Normális. Found anything? I can't hear that sound anymore. It's easy to freak out when you're on your own up there. Jó lesz az. Maybe you're right. Ja. Maybe you're right. Who knows, but it seemed so similar to how I remember it. Hey, don't think about it anymore. If it comes back, we'll try and figure it out. You know, for a second it was nice to imagine that the past could come back like that. We always had a party on December 23rd. Maybe you heard about it? It's pretty well known in the county. Sounds amazing. Halljuk is a You should have partit. seen the ballroom back then. I can almost picture it. The last time Rachel's family was there, Reverend Foster wasn't as sullen as usual. Szallan, And se your tudom, parents? sétál. My mother had eyes only for Leonard. And he... I saw he wouldn't stop Bús. staring at that Komor. girl. Rachel. She talked and moved with the grace and confidence of an adult. She wore a dress with a bow on her back. She was so beautiful. Perfect. Fuck. It was the beginning of the end and we were breaking out the champagne. Nikki. De most olyan Nikinek hívja ez Sorry, annyira? I'm becoming a freaking nostalgic up here. Well, I can't hear that sound anymore. It's gone. I'm gonna look around again and then I'm going to bed. Be careful. Look around. Valamint, hogy itt vagy. Nincs semmi a hátulján. Vagy mit akarok? Hol akarok look around-olni? Semmi. Itt, nézd körbe. Ez ennyi. 360 no scope. Jó. Lehet, hogy... Hát egy kicsit körbenézhetek. Jó, aztán ennyi volt. megoldja magától. De amúgy mondjuk ez elég béna a tervezés, hogy pont ahol a paranormális, vagy hát lehet, hogy direkt van így, hogy pont fölötte van, tudod, hogy pont ez a szoba van fölötte. Tehát mondtad, hogy vertikálisan nem veszi figyelembe, de érted, hogy mit mondok? Azt mondta, nem pont felette van. Lehet. Az ott a forró közepe felett. Miért is itt? Hát, hogy prédikáljunk. Ja, értem. Mennyi ezt Akkor olvas fel a... Lecturáljunk? Igen. De nem tudok. Haló? Akkor Zongorázzunk egy kicsit, igen. Egy orgonáz. Azért az kényelmes, hogy itt ébredünk, ugye itt van 2 sleeping bag, vagy több migráns. Imádkozzunk, aztán Rage. De ki sem... tehát... Haló? Szerintem meg kell bánnunk bűneinket, csak akkor szabadulhatunk innen. Battle. Van nálunk bármi? Nincs. Tehát, hogy zseblámpa se. Az ott elég sötét, hogy ott is van még egy battle? Vagy mind a két irányban van. Menj vissza a Üres kereszthez, palack. hát hogyha hazott valamit. Arra látszólag nem lehetett. De a kereszthez, az ott pont mögötte van. Szószék fölött jár. Jézus, hát... Jézus nem látok. Ez ott nem olyan az a kép, amit találtunk azon a foson. Ja, de erre lehet... Úristen! Ja, itt... Erre lehet visszamenni. Rosszul emlékeztem, hogy az ajtó nyitva van. Tudod, itt lehet a hotelbe visszamenni. Mondjuk ezek a morgások is érdekes. Hát elég öregek a fák, gondolom kint fúj a szél, aztán Igen. most itt írrel is tudsz hallani.
De miért nincs nálunk semmi? Miért kéne, hogy nálunk legyen? Nem erre, visszafel a szobánkba, nem? Vagy... Hát itt megnézhetjük, jók Ja, elcsövek, akarok nincs itt, valami izé. Nem általában fűtés, van a víz. Jó vagyok. Köszi. Erre. Talán. Felmászunk oda, csak biztos, ami biztos. Ezek a hangok. Ja, itt volt a dig vagy pig, amit én gondoltam rosszul. Akkor nem jó irányba. Hol lehet fölmenni, basszus? Hát valószínűleg tovább kellett volna menni, és akkor fel tudtam volna menni ott az egyik ajtón befelé. De ez a tempó, ez az egyetlen egy kritikám van, amúgy lehet, hogy direkt, hogy ott a feszültséget kell, de itt is fel lehet valahol menni, nem? Hát nem tudom, most csak egy bóklászó. Persze. Furrannom. Figyelj, felébredsz, ezért itt fel lehet menni, tessék. Csak nem kap el semmi engem. Reménykedek. De semmi to-do listem nincs, tehát vagy... Arra, ugye? Vagy ez az? Nem, Master Suit, ott lakunk. Igen. De lehet, hogy nem ideg. Hol van a... Nincs most már a izét se tudom Már izét se tudom megnyitni. Ez mi? Mostan fel. Irving? Mostana. Merry Christmas, Nikki! Ho, ho, ho! It's a little late for holiday greetings, but I expected that. What? Well, I thought you were calling to... Hey, is everything okay? Yes. I mean, I don't think so. No. What happened? I think I sleepwalked. Like in the old Laurel and Hardy movies? I'm serious. I woke up in church, standing in front of the lectern. Wow. Does that happen a lot? No. One doesn't just become a sleepwalker from one day to the next. It used to happen when I lived here. One time in Aye. February, I ended up outside. But no parent leaves the doors unlocked if their kid sleepwalks. I never told anyone. Sleepwalking episodes are common in children. That's not the point. I forgot all about it. Then I come back here and it happens again. If I ended up in that church, maybe there's a reason. Sometimes following your instinct is the best thing. Hát, most menjünk vissza? I'll do that. Hát de Yeah. ott körülnéztünk. I'll do that. Oh, Irving? Yeah? Merry Christmas. Merry Christmas, ja. Azért a highlight Merry Nikki Christmas. az. Merry Christmas, Nikki. Jó. És most már van. Bár... Jó. I don't know. Igen, és most mindenütt felvettünk Igen, most van... Igen. Itt voltak a Voltak cuccaink. az ilyen inventory. Jó. Ja, ezt csak lerakni akartam. És megint... Van valami zaj, nem? Hát de gondolom vissza a churchbe, mindegy. Yeah. Hogy volt a legjobb? Erre jöttünk? Vagy most ugyanazon az úton akarok? Vagy nem? Nem. De, erre jöttünk. És itt van ahol le, ugye? Nem? Szerintem nem. Ott le, de. Itt már annál inkább. És akkor itt erre. Talán. A konyhán.
Itt jobbra vagy? Talán. Hi. I was thinking, there really could be a repressed reason as to why you ended up there. A másik irányokat. Melyik? Don't think I can use Hát it. lehet az első. So you've come Na to the merre? conclusion that I'm not crazy. Never thought that. Well, Ez ott van. at least not in this case. Oh, fuck off. Hey, language, Sister Nicole. All right, all right. So, if I think about the church, Jó, I megvárom think ezt about my azért. mother. She often helped Reverend Foster. She decorated for holidays, did fundraising, and put up booths to involve the whole community in parish activities, you know, that kind of stuff. I know what you mean. I think she found gratification in doing that, something she didn't get elsewhere, including the hotel. When we moved to Portland, she quit. Fundraising? God. I Oof. gather you didn't exactly have a high opinion of your mother when you were a kid. Well, she was really busy with the hotel. I was always running after Leonard. He was much more fun than she was, no doubt about it. He was a philosopher capable of calculating the motion of celestial bodies while taking apart and refitting a motorcycle in less than half an hour. What about her? In the same half hour, she could have audited a business balance sheet. There you go. Ah, a businesswoman. No. What I understood later, living in such proximity to her, is that Mom loved feeling needed. A religious community like ours makes you feel needed, without a doubt. I suppose. Oké. Most... Jézusom, most ott valami fény van? Milyen fény? Vagy úgy láttam, mint hogyha... Hát én nem látom úgy. Haló? Nikki? When there was a party, my mother always got out the usual streamers and decorations and stuff. She Streamer. raced in and out of the church, but I never discovered where she kept all those things. Never asked? Oh, a million times. She didn't want to answer. She said they were in a safe place. A real mystery. What kind of decorations could they have possibly been? Nothing explosive. It's just that I had the bad habit of sneaking all over the place and forgetting what time it was. There was that huge lady, the assistant cook, Mrs. Bryce. She used to get so mad. A judicious girl. They promised to reveal the secret storeroom when I got older, but I must have forgotten. The mystery of the secret storeroom. Ooh, sounds good. The riddle! What are you talking about? Leonard was never good at keeping secrets, but he taught me a riddle to get there. Can you remember it? Incredible! Yes. Oh, something Jól like, emlékszem. down the stairs, watch your step, don't fall apart or it's your end, round a corner, turn around, there's your way in front of you. All that's closed can be open too if you see beyond its looks. But how can I remember it? How... it's... I... Wow. Total mystery. Wanna play? Yes, I need to think about it. I have no idea what it means. I'll call you if anything comes to mind. Most akkor nem is ide kell jönni? Nem ezt a ridőt kell követni? Fast order ridő? Hát meg kell oldani a izét, a időt. Ezt a... Na jó, de, Hogy mondják ezt? de nem az volt Feladványt. eddig azért, hogy ide Rejtvény. jöjjünk? Egyébként De. hagytam ezt. Itt nem tudunk átmenni a templomnak a bejáratán. Szerintem nem, de megnézhetjük. Nem. Akkor mi a kiinduló pontunk? Már gondolom valami ilyen lépcsőre Igen, kell hogy- majd menni. If I solve the riddle, I could finally... És hol lenne az old storage room? Hát hol lenne az, ahonnan lejövünk? Hogy honnan jövünk le? Gondolom, nem a Azért- borról jövünk le, mert akkor valamelyik ajtó szerintem nyitva lehet, vagy hát ki lehet nyitni. Amelyik valamelyik ajtó be van zárva, gondolom.
Ugye az volt, hogy le kell menni, akkor meg kell fordulni, és hogyha megtaláljuk a megfelelő ajtót, akkor az kinyílik. Igen, itt old storage room, tehát legalább a térképen rajta lehetne, hogy... Hát de pont ez a rejtvénynek a lényeg, hogy nincsen rajta. Hát csak hogy... Azt hittem, hogy csak zárva van a direkt ajtó, és hogy a rejtvénnyel meg... Hát egy kicsit Mondjuk ez gáz, most... hogy innen kezdődik. Igen... De akkor lassan mennyi, hogy Jó, csak hogy... Ja, hoppá. Ez eddig nem... Itt volt? Most lassan megyek, de eddig ugye nem lehet több nem lehet irányba törvényet menni. újra felhívni, hogy meghallgassuk megint a rejtvényt. Ott egy pillangó. Igen. Jó, lehet, hogy ez egyszerűbb lesz, és a rejtvény az... Itt erre. Jó. Mert szerintem ott mész le, és megfordulsz, és... Ja, azért volt, hogy hogy Igen. nézd, hogy hova lépsz. Oh shit. Oh, Hívjuk fel. shit. Here we go again. Igen, amúgy. Hú. Lehet elővenni ezt a kurblis izét. Kurblis, ja, de... Itt is van egy izé. Someone was here. Halló? Retardált. Nézd meg, lehet, hogy ő is rejectálja a modernitást, és De- embrace-olja a maszkulinitást. Rachel itt lakott. Hát valami szerinted- retardét lakhatott. Oh, shit. So, Oh shit. found the mystery decorations? Hát annál, No. No annál talán decorations. jobbat találtam. Everything okay? I found something. What? Something. It's like someone built some kind of bedroom. Irving, you there? Of course, yeah. És itt Uh, zongora what is bedroom? rajzolva. Tell me what you see. Okay. There's some windows drawn on the walls. Books. Sheet music. A pink bed. It's like Pink a bed? kid's room. No way. Hát, csak nem álmodom. Maybe I'm This dreaming. place Jó, doesn't make bocs. sense. Előbb No mondjad. one would live down here. Nicole, Nikki, I think you should get out of there Nicole, now. Nikki. No, wait. There's got to be an explanation. Okay, that's it. Now I'm calling head office in Billings. I'm telling them it's a code red emergency, so they'll have to... Jesus Christ, Irving. What? This is all Rachel's stuff. Understand? It's her room, a replica. You don't know that. You can't know what her room looked like. Everything here reminds me of her. Let me look around. I'm sure I'll find an explanation. But my other hand's on the red phone. Keep it there, but don't make the call. I need to figure out what's going on here. Igen, azt már rögtön ezt Ott van lámpámnál ez a kulcs, szerintem azt már Azt felvehetjük, azt kelleni fog. Mi ez? Bocs. Azt mindjárt megmondja. Hey, can you hear me? Yes. We have to call someone. You have to get out of there right now. No. I found No? a key. It's from my old music box. The one in Leonard's room. Jó, akkor tudjuk, I'm hogy having a van. hard time following. If everything in here is Rachel's, then why is my music box's key here? I don't know and I don't want to know. Tell you what I Yes. think? Someone could have been in your room. Doesn't matter. Jó. It doesn't matter. How can you be so calm? If someone was in there, he's not here now. I need to grab the chance to figure out what the hell is going on, or went on, here. Oké. De az előbb még lehetett ezt riportolni. Most akkor ezt a retain boxot, ezt Yes. nem lehet. Nicole, listen. I already know what you're gonna say, but please trust me. Get out of there. You're not helping, vagy no? Tehát nagyon nincsen, hogy... No. No way.
You do realize you found the replica of a dead girl's bedroom. This is sick. This is The more things get freaky, bizarre, and painful, the more I need to figure out why all of this. We'll figure it out with the sheriff. Once you're out of there, into a safe hotel room in town. Logikusabb most, amit ő mond. Just Listen, a bunch of strange things happened since I got here. Think about it. Phone calls on a dead line, old lipsticks that don't go bad. Leonard's notes where he says he saw a girl that's supposedly been dead for 10 years, and now this! all good reasons to get out of there. We both agree that saving your skin is top priority, right? I've looked over every inch of this place, and there's no one. If it's true, you realize what that means. What? What are you trying to tell me? Your father, he spent years in there, in total solitude, with the weight of his family and Rachel on his conscience. He wasn't the kind of guy to just let the past slide with a shrug. You know that too. I can't believe it. I can't believe you said something like that. Think about it. That room could be an act of love. Distorted, even morbid, but in his eyes... How dare you? How dare you? My father might have had a lot of weaknesses, but surely what you're saying... Leave out that he cheated on my mom. Leave out that he fell in love with a 16-year-old, but Mondom 16. fucking hell, don't you dare even think that. He would never have built a fucking underground shrine for a dead person. Új, Your ahogy... father changed in the end. You didn't spend time with him, but I met him, and I'm telling you. No! I don't give a shit about what you have to say. I just want you to know that If you don't want to help Yeah. discover the truth, don't call me. Ez jó gyors volt. Oops, not riot. The speech therapy. Teach to talk. Várj, mi van odaírva? Oké. Jó van, put it down. Retard. Igen, ez így elég. Mondjuk én rögtön nem azt feltételezném, hogy... Asshole. How dare you? You don't know shit. You don't know fuck. Finally, Amúgy itt bit még of peace van and quiet. tovább, nem? They'll help me clear my head without those incessant phone calls. I'm not a fucking switchboard, for fuck's sake. Okay, let me piece things together. I just found out there's a room dedicated to Rachel Foster in my father's hotel. Maybe with items from her real room. Holy Jesus, that's freaky. Some people think she didn't commit suicide, and some even think she's still alive. Igen, ez ezzel a... Concentrate. Igen. I have to think it through. What concrete clues did I find? Hát a kiulcsot. First thing, the phone call. They said Rachel isn't dead. Then the lipstick from 10 years ago turns up, still good. And then my father's various notes where he says he still sees her. If that were true, it might explain the sighting by her friend here in the timberline. And now I find her retainer box, but no retainer. That room might not be a reconstruction. If Rachel didn't kill herself, Én is inkább erre gondolnék, hogy Rachel ott lakott. could have lived here. But if she's still alive, Fontos doboz. why doesn't she tell her parents? Unless they're all in cahoots. No suicide, no timberline money. No, I'm just being paranoid. And then there'd be no reason for her to live in a fucking underground replica of her room. My key in the middle of Rachel's stuff. Is it a message? Where do I fit in? Are you trying to tell me something, Dad? My music box with the hockey player. I don't think I have the guts to hear that tune again. But I must. Igen. Ez a következő lépés. És hála Istennek már mindjárt ott is vagyunk. Nem tudom, hát most az, hogy bolond volt az apánk, és csak épített neki egy izét, így miután meghalt, azt én nehezen hiszem el.
Főleg, hogy így ilyen szellemek, meg minden tehát az a logikusabb, hogy akkor életben volt, és ott tartották fogságba, vagy nem tudom. Hát nem tudom, el lehet képzelni, de az a Leonardnak a roomjában volt a De music tényleg, box-ra. tényleg igazad van. Igazad van. Ebben? Ez az. Hát gondolom, lipstick. Vannak ilyen, Ott ott van a van. music box. Hockey playerrel. Ajaj. Húzolja ezt a small madát. The 27th of December 1983. The hockey finals at Missoula. Us against Cold Springs High. We won by sudden death after a 3-hour game, and I got the medal for the most number of face-offs won. According to the papers, that was the night Rachel killed herself. Coming home, Mom barely had the time to pull into the garage that I was already racing up to you, waving the medal in your face, Daddy. I was so happy. But you had other things on your mind, right? And you and Mom started fighting. The voices getting louder. That long silence when she comes down the stairs with the suitcases and Mrs. Bryce tries to stop her. Mom's car stays here, and we leave with my Uncle John's. I never found out what started that fight. Mom never wanted to talk about it. Are you trying to, Daddy? De itt most nem... Ja. Most... Akkor mi volt ez a music boxos történet? Hát ez az, amit elmondott. Hogy emlékezzen erre az estére, amikor elindultunk a medállal? Oké. Reportoljuk. Irving. Finally. I'm okay, nem? Okay. I'm okay. I was dying on this chair. I freaked out. Yeah. Nem akarom azért You're annyira, right. hogy... That room freaked me out. So, I looked around the entire hotel, and if there's still a chance of getting to the bottom of this story, then it's gotta be behind the locked door on the last floor, in the attic. That wing has been condemned for years. I know, I'll be careful. Okay. There are too many things that I took for granted. It's as if someone was putting pieces of my past in front of me to show them to me under another light. Who are you talking about, Nikki? My father. Jó. Maybe it's my father. In my music box, I found the medal I won the night Rachel died. Dad could have put it there, and if he did, there must be a reason. It all sounds insane. The night Rachel died. Maybe I have to start from there. I played in that really long hockey game. But what was going on in the meantime? You remember that night, Irving? I think I was at church with my family. Church. That night we had a mass for the poor here. We held one every year. As usual, Mom volunteered to take me to the game, but she was so busy with the soup kitchen that I was afraid she was going to be late. I remember while she ran around, she said she ordered me to close the mezzanine. You mean the intermediate floor above the reception? What's in there? A storeroom. Have you been up there? No, I'd forgotten all about it. I'd better take a look before moving on. Jó. Az hol van? Mezzanine in the middle. Fél emelet. Better things fine. Position. És az... Most segíts nyugodtan, hogyha te tudod. Nekem egy tippem Én van, nem hogy tudom, most hogy az hol. hol. Mert itt, hogyha lejjebb mész, az nem lehet félemenet? Biztos. Vagy arra. Megnézem így, de nem, ez egy egész emelettel lejjebb, nem? Ez
Ezt meg még inkább vegyek, vagy nem? Nem. Ja, de. Hogy alapból másik irányba kell menni. In the better things find position. Ott van a hall és mezzanin. Ez a legelején a bejáratnál. A fölött van egy ilyen cucc. Ja, igen. Ott van egy ilyen félemenetszerű. Megpróbálok oda találni. Jézus Isten! Ezek az ajtó nyitkodások. Úgy. Még lejjebb kell menni. Még lejjebb? Igen. Nem, szerintem itt. Ott az a félemelet. Ja. Ezzel mondom, nem lejjebb. És... Ott fel, mondanom. Hát de ez a sima De följön. várjál, ott mi van odaírva, hogy mik vannak ott? Nem ott. Itt. Jól gondoltam. Az igen. Ilyen bábuk. Van itt követ, vagy milyennek a neve. Elég ijesztő. És itt egy... És ez most egy sztorit fog? Mannequin. Amúgy. Mannequin, na az. Hát reportáljad. Irving? Hello? Can you hear me? I'm on the mezzanine, and Igen, ez eléggé... it's a nightmare. There are Para. mannequins everywhere. They're set up like in a scene. There's one with a hockey stick. Wait, what the fuck? That's my stick! If you're listening to me, whoever set up this representation, I think they want to tell me that Rachel was killed? But why my hockey stick? Hello? Hello? Oh God, why isn't he answering? Irving, I swear I'm not kidding. This is a huge deal. If you can hear me, it's time to make that phone call. Igen. Szerintem menjünk ki. Azt hittem, hogy lesz tovább. Where are you, Nicole? Jajaj. It's about time. Why Why didn't did you I tell us? answer? How many doors have you opened, Nicole? How many are still missing? Jajaj, ez most ijesztő. What doors? Igen. What doors are you talking about? Keep going. Is. Hello? Hello, Irving. Én ki akarok menni innen a francba. Nem lehet? Vagy tudod, a kocsihoz. Sajnos, én leléptem. Hát... Tudtuk, hogy ez az Irving, ez... Nem annyira jó, hogy Nikinek hív, meg stb. Erre van nem a garázs, vagy a... Igen. Vagy most keep going, az nem tudom, hogy mit... Nem erre van, basszus. Valahol itt. Én most húznék el. Itt van a kocsi, innen indultunk. Valahol. Erre? Nem tudom. Nem emlékszem. Itt mentem egy kört. Nem, ez már a izé. Kapcsolóba. Meg vissza fel. A laundry. De valahol erre volt itt a pincébe a kocsi, csak nem találom. De lehet, hogy ez rossz ötlet. Nem, mert ez meg a... Lehet, hogy most nem ide kéne.
Nem tudom használni. Mit ír? Second. Ja, most Ja, föl akkor kéne vissza. már menni, vissza. De én el akarok menekülni. Áj. Istenem. Hívni a rendőrséget, aztán... Csácsá. Jó, hát akkor föl. Nem tudom, melyik a gyorsabb föl. Gyors sebesség. Itt volt a pig, nem erre akkor. Aztán nem is erre. De itt szerintem valahol föl lehet, azt hiszem itt. Lesz egy lépcső valahol. De lehet rosszul emlékszem. Hát... Lehet, hogy túl nagy kört megyek, de itt vagyunk az elején. Bocsánat. Istenem, hova megyünk? Hát a második emeletre. Innen indultunk, úgyhogy... És ahhoz az ajtóhoz, tudod, ahol belébredtünk. Arra? Jó, Nem tudom. szerintem igen. És már nyitva van. Akkor menjünk. Szerintem erre. Itt a renovációnál. Itt rejteget itt. Irving. Ez mi az Isten? Ott van bizonyíték. Car engine. Evidence. Itt is van egy mixtape. Oldás. De itt ott a Rachel. Nem tudom, a Ezt nem lehet mixtape-et. lejátszani valahogy? Nem, látszólag. Itt van Swinter. Hello? I imagine you found my room. Ajaj. What does all this mean? That's a question I've asked myself many times. What does all this mean, Irving? How far do you want to push yourself? How much can you take? What? Every memory. Painstakingly gathered, every reconstructed piece, every little element retrieved from the dark. A photo, a hairband, a lipstick. It means remembering, Rachel. That's what all this means. I didn't choose this path. I had to do it. What What did did you you do? What did you do, Irving? These walls ooze with memories. The memories get into the walls. Under the floorboards, they creep into the crawl spaces. You're not with FEMA. It was You, nagyon okos. Jenkins. You never talked to him. Your boss, the phone call, all those weird events. You were behind all of them. Someone had to bring the last piece of the memory puzzle here. The most important one. You. Me? Igen. Your father wanted to keep you out of it. Convinced him that only you could resolve the equation, as he called it. I don't understand. Én se. How could you? Over the last few days, you got a little taste of what it means to dig around in the past, hunting for memories that scratch away behind every wall in the night. We did it for years, day after day after day. All lies. I have nothing against lies. I grew up around lies.
But now it's time for the truth to come out. Finally. Who are you, nem? Nem tudom, what do you want to do? Szerintem nem tudom, hogy Who kicsoda. are you, really? Hát örülünk. I want to tell you a story. Na, de ezért. There was an invisible boy. Like Yeah. everyone, he just wanted to run on the grass, ride a bike, swim in the lake in summer. His father. Oh, his father had other plans for his soul. In his dark world made of silence and prayer, there shone only one star. His wonderful sister. Akkor ő a A Rachelnek a... heavenly creature that spent hours telling him fairy tales in secret. She who told him what a free and strong man he would become one day. Rachel? She was like that. Free and strong. At the time, I didn't understand her dyslexia. Or what Ezért van retard leírva, hogy meant. retard. That's what they Uh-huh. called her at school. But I could hear her cry at night. I wanted to protect her, but I couldn't. One day, that beautiful, luminous creature met someone. A human being that saw her for real. My dad. Igen. Yes. And I was the invisible witness of what happened. A love. Simply a love. Nothing more, nothing less. But that love was too much, and it would be punished. Who paid for this love, Nicole? Rachel. Rachel was Igen. your sister. Now I remember you. You were too caught up with your hatred for Rachel to notice the innocent little kid that sometimes tagged along. I didn't hate. Igen. I didn't hate your sister. I was just jealous. Jealous. Doesn't matter. Those days are over. How could I have Those were the forgotten you? days. Igen, ez a... I was raised to be forgotten. God. What do you want, nem? Igen. What do you want from me? The day my sister paid with her life for her love, we all died. We make up the history of the Timberline. It was a tragedy. But you... We all got frozen there, in that very moment. In that confined horizon of events. As you'll understand. As you've already begun to understand. Igen, tell me what you want from me. I want to know what you want from me. You have to keep going to get to where I wasn't able to go. You will be the new witness. You owe it to us. And you owe it to her. Hova tovább menni? A mögötte mögött ott vissza. Aha, Balra. látom. Ezt nézzük meg azt a kis fényes helyet. Azt a rohadt. Lehet meleg. Erre is lehet tovább menni. Akkor Erre mennék, szerintem erre tovább, mert valószínűleg erre kell majd menni a vörös fénybe. lehet. Hát Nézzük jó, meg, nem hogy- biztos, nem. Nem tudom, hogy... Szerintem, de mondjad csak. Inkább erre. Szerintem meg erre kell majd tovább menni. Private. Látod itt fel. Szerintem az lesz a következő. Csak fotók vannak. Ez ilyen Úgy hívják ezt, sötét szoba. Kocsi. Kortéról. Szerintem az a félemelet. Törbi. Meg a kis szobáról. De nem annyira extra.
Lejátszik nekünk egy filmet? Hát én Sinister. A Kúcsatás. few years have passed since I last used this old tape recorder. I think you were in elementary school. Ez most az apánk vajon, I vagy? imagine a testament should start in a poised manner. My dear Nicole, my favorite daughter, etc., etc. Poised, weighty, serious, irrevocable. I prefer asking you how you are. How are you, Nikki? You're probably tired. I can imagine. At this point of your journey, the marks and voices of this old hotel will have already whispered all their secrets. You've always been good at solving puzzles. In this, you surely resemble more your mother than me. Irving has always been convinced that you, only you, could surmount the fear and suffering that exuded from these hallways. We tried. We waited. We were terrified. We studied. We listened. We listened to her. But all the love in the world wasn't enough to decipher those muted vowels, those wide open eyes, those tears of light. In your time and space, in the here and now, I will no longer be with you. But it doesn't matter, trust me, it doesn't. I have a new theory, Nikki. Love is, and remains. It is in the wood you stand on, in the walls that keep up this hotel, Who are you in the talking air about? we breathe. And sometimes it hates. It hates those who didn't allow it, those who cast it aside with indifference, and those who can't recognize it. Stars still emanate their light, even after collapsing, right? There is a lot of light here. There is light in death. I want to free myself of all this darkness. I can no longer see the stars. I'm tired of surviving in this limbo. So, how are you, Nikki? I'm good. I will be good. Figure out what Rachel is saying, Nikki. She's here. Ajaj. A Red Room. Claire. Ranking. Rachel, Leonardik, Checkmare, Rachel, Leonardik. Nem mondom, hogy még teljesen értem. Ja, hogy ő rajzolgatta. Lehet, hogy csak a kulcs volt, amit... Ezt... Miért nem tudom föl... Ja. Hát megvan az a kulcs. És tudok még observálni. Claire's car. Ja, menj vissza, mentem a kocsiba, most ki tudjuk hinni. Aha. Jó. De most akkor ezek így ketten beleőrültek abba, hogy meghalt a... Meg. És tényleg én öltem meg a féltékenységből a Rachel-t? Az is meg lehet. Nagyon elnyomta magában.
Aha. Még egy kicsit azért ijesztgetnek. Hello. Leonard was a very special man. His soul was big enough to love both you and Rachel. I knew my father's soul better than anyone. You were just a jealous kid. Don't you dare try to make me feel guilty. You don't... I just want you to get to the truth. So why didn't you tell me about the truth? Tell who? The Nicole who thought eating beans was the worst tragedy and couldn't wait to finish this business and run away, forgetting everything all over again? You don't know anything about what my mother and I went through. But you're different to when you got here. Now you can discover the truth, a truth that otherwise would have destroyed you. I didn't lie to you. I protected you. Listen, I'm sorry about Rachel. I hated her, and I hated my father, but I never wanted it to end like that. I understand your pain, maybe better than anyone. Betrayal, shame, death. My family was destroyed, just like yours. How much longer does this pain have to last? It'll be over soon. What else is there to know? You want the truth. Well, I can't give it to you. I've already given you everything I could. Now you have to tie the pieces together. What does that mean? Your father always said we are the sum of the people we take with us, and you abandoned these people. Here, in this place. Enough riddles, Hang on. Irving. I'm tired. Me, too. You're the only one who can give a finale to this story. It's time you open the last door. És akkor a Claire Scar az ez, ugye? Valószínűleg. És ez amúgy a Mom Scar, tehát hogy... Akkor nem. De szerintem nem tudjuk az anyánknak a nevét. Akkor lehet nem. Mert ez az én kocsim. Én nem Claire vagyok, nem? Akkor rossz helyre jöttem? Claire Scar. Akkor Tehát nem tudom se az anyám nevét, se a saját nevemet. Valamiért azt gondoltam, hogy ez az. De akkor lehet... Ott, de! Ez lesz az. Pack rat. What's in this banquet? Wash it, wash it, wash it, wash it. akkor menjen a washing roomba, aztán most kértem. Hú, basszus. Hogy mi ez? Igen. Nem lepedő, hanem takaró. Egy véres takaró, vagy? Hiszem, Erre van a... Milyen Ágnes asszony, vagy ki? Nem hiszem, hogy felfelé van, ahol itt volt a... Az a mosószoba. Aztán pont a másik irányba, de... Itt van... Nem. Ott van a Laundry. Akkor nem itt, vagy itt, szinkbe? Még az elég fura, hogy találunk egy takarót, amit elkezdünk mosni. Igen. Oh, God. How could I have forgotten? I saw everything. I was there. All the pieces were in front of my eyes. A kid's eyes. It was the same night as the hockey game in Missoula. Reverend Foster was so busy with the preparations of the meals for the giving to the poor at the Timberline Church. And my mother, Claire, said that we would get back from the game in time for the distribution. She convinced my father to help the Reverend, and he'd come with his whole family. You and Rachel. Yeah.
I remember it like it was yesterday. I couldn't find my stick. I panicked and I went down to the garage. Claire was there, red in the face. Her look. Her look? It was just a fleeting feeling. That's why I erased it from my memory. I had to erase it, understand? What was in her look? It just wasn't her. It was like a frightful creature. A disturbed, dangerous animal. I've never seen her like that before or after. Not even on her deathbed. And then she put her hands on her hips, exhausted. She smiled. And there she was again, my mom. I thought it must have just been the impression of a moment. I had the finals against Cold Springs High awaiting me. I climbed in the car, throwing my bag into the back seat. My hockey stick was there. Claire said she'd cleaned it. She'd cleaned it. Go on. No, I don't. Go on! We got there on time and I played. Best game of my life. Oof. And the last. Claire was on the bleachers encouraging me and cheering. And then I lost sight of her. For 2 whole periods, I think. And later, when I asked, she said she'd moved because Marty O'Donegal's father was getting on her nerves. But it wasn't true. Just enough time to go back to the car. Don't say it. Irving, don't say it. Don't say a thing. I don't... The truth. I traveled all the way with Rachel's body and the baby she carried inside of her Ooh. in the trunk, rolled in the blanket. God, oh my God. She killed Rachel. Thank you, Nikki. Oh. You've had your revenge. I hope all this gives you the peace you were looking for. I wanted you to help me uncover the truth. You're saying you didn't know that Claire... I was only a kid. Plus, she never wanted me to get to the bottom of it. Rachel is here? You know, I think she's still protecting me. But I'm grown up now. Now, we can all be reunited at last. What? Wait, where are you going? Listen, we can work things out. What happened is terrible, but all the main players in this story are dead. Get it? Dead. We are still alive. We're alive. Me, you, we didn't do anything. That's exactly what we did wrong, Nicole. We didn't do anything. It's beautiful here. Rachel told me about it so many times, but I never thought it was so beautiful. Where are you? Igen, What? ez ami második. Irving, where are you? It's white as far as the eye can see, beyond the mountains. You left the hotel? But it's too cold. You'll die out there. Irving, please. I've lived in the dark for years. You freed me. And now I can finally rest in the light. I can go back to her. Don't go. You can't.
Don't leave me, too. We have our drink. It's not goodbye, my tough, pragmatic, stubborn Sure. Mickey. We'll meet again. In another time. Beyond this horizon of events. Everything is... Irving? Hmm. Irving? I don't want to stay alone here. Everything seems to be becoming dark. I'm scared. Who's there? Rachel? Hmm? Is that you? Az mi ott a kezemben? Fogszabályzó. Yes? Nicole, it's me, Jenkins, the attorney. Finally, I can get through. You don't know how many times I've tried. I can't hear you. The connection's bad. How are you? I was really worried about the storm. I'm good. Great. I'm glad. You're sure you get... Listen, I don't want to sell the hotel anymore. What? Damned interference. I didn't catch you. What'd you say? I don't want to sell the hotel anymore. You've been really nice. Your job is done. Thanks. Oh, well, I see. Well, you're the owner, and you got every right to decide. But maybe we should talk about it in person. I want to understand. This kind of decision... I'm back home. And I have to stay here. Forever. Jézusom. Wait a sec, let's talk. There's also my fee. Csábó csak a pénzét. Hát, grind az első. You know, Mom, I was thinking about going to the lake. Remember where we went with Uncle John last year? Jézus. Daddy and I started talking about the stars. You can't see them during the day. But they're always there. You feel like it? I would so like it. And we can have dinner at Doc Smith's diner on the bank. Rachel and Irving could come with us? What do you think? It would be so nice to be all together. Mom, Dad, it would be so nice. Wait. I did Alright. all that you asked me. Na már. Alright. Stop it, please. Anger shouldn't rule our life. You said that. I'm scared. I don't want to die. It's getting dark. I can't see the light. Hát most nem tudom, ki tudom kapcsolni. I'll stay here with you, Daddy. Nem tudom, hogy... Mom, we'll bring back the Nagyon Timberlands kapcsoljuk vissza. together. Igen. We will be happy again, all together. Yes. Nem tudom, melyik a jobb. Like a whole family. Sajnos. No more anger, just love.
Fú. Most nekem az, tehát azért volt, mert a végén olyan zavarosan, de hogy most csak terhesen ölte meg a Rachel-t az anyja, vagy csak a gyerekét ölte meg a Rachel-t, meg nem, de szerintem megölte őt terhesen, csak hogy tudod, volt ilyen zavaros, hogy akkor miért gondolná, hogy jön a Rachel. Hát nem tudom. Meg hogy érted, Hát hogy szerintem most... gyerekét ölte meg, vagy hamar elvetélt, vagy nem tudom, így hasba vágta, aztán nem tudom, hogy vannak ezek. Nem, hát tehát jó, csak hogy az apja beleőrült ezzel a Irvinggel közösen. Elég beteg. De ez jó játék volt, basszus, szerintem. Nem tudom neked, hogy tetszett. Hát azért néhány ilyen elég klisés volt, nem tudom, sok horrorfilmet láttál, akkor így sok mindent elsütöttek, hogy ez a vége, ez így volt benne legalább egy kis csavar. És az így jó Jó, volt. csak valahogy úgy nem tudom, az atmoszférája meg... Tudod, sejted, Ja, jó igen, volt. hogy ez az Irving így izé, de... Nem tudom. Nekem tetszett. Hát nem tudom, szerintem ez egy kicsit bénácska volt itt, de nem volt annyira rossz. Hát ízléseges pofana. Valószínűleg azért, mert elég sok horrorfilmet láttam már. Jó, de ez nem horror akart lenni szerintem, pont csak inkább Csak ilyen olyan thriller-szerű. Csak olyan elemeket, mint amiket a horrorfilmek használnak, azok itt is voltak. Aha, értem. És akkor nem tudom, hogy nem volt annyira meg így szervesen, hanem csak néha ilyen olyan érzésem volt, mint hogy csak így ad hoc bedobták volna, hogy legyen ilyen, mert a horrorfilmekben szokott ilyen lenni. Értem, amúgy volt egy-két, igen, tehát hogy... De összességében így a main story azt mondtam, nem volt olyan rossz. Gyakorlatilag volt, főleg így a végén a sok csavarra. De is talán egy kicsit túl volt tovább, vagy nem tudom. Azért mondom, Egy hogy... ilyen nagyon hirtelen jött nagyon sok minden, és akkor így úgy érződött, mint hogyha így direkt akartak volna ott még valamit belevinni, és akkor hát ez kicsit sok lett egyszerre. Ja. Nem, csak ezért, tehát, hogy mondom, hogy most, hogy mi áll össze, tehát, hogy ott most ez a paranormális szál, meg ezért, az azt sejteti, hogy akkor a Rachel az ott Szerintem az élt. nem teljesen paranormális szál volt, hanem ez inkább a saját bűntudatodnak, vagy hát hogy is mondjam, hogy így elnyomtad ezeket az érzéseidet, és akkor azoknak a fizikai kivetülései voltak, szóval valószínűleg nem minden történt meg, hanem csak azt így a Rachel Na érezte. igen, tehát jó, így is, tehát, ja. Jó, csak azért volt zavaros ott, hogy az Irving mondott olyanokat is, hogy nem engedte, hogy megtaláljam a teljes igazságot a Rachel. Tehát, hogy azért mondom, hogy mintha ő is kommunikált volna vele, az apjának is ugye a naplójába, tehát hogy most mind a ketten közösen őrültek voltak, és azt gondolták, hogy még Én nem is él. vagyok biztos, hogy ez az Irving azért, ez lehet, hogy csak egy hang volt a fejében. Ja, hogy az egész Vagy félig már az hang, elejétől, igen. vagy ilyen mix volt, hogy így volt, amikor a hang volt, amikor meg tényleg az Irving volt. Nem tudom. Értem, csak azért mondom, hogy... Meg kellett volna találnunk, mert viszont hát, ja, lehet az, hogy valamilyen, nem tudom, így ez a sok elnyomás az azt eredményezte, hogy így megőrült, és akkor igazából ő csinálta azt a lezárást is ott, és akkor amikor bementünk abba a lezárásos részbe, akkor ott volt egy ilyen és egy ilyen szoba tele ilyen mindenféle cuccal, vagy hogy is mondjam, ilyen telekommunikációs eszközöknek a cuccaival, és lehet, hogy azt is Ja. csinálta, csak nem emlékezett arra. Igen. Így Jó, lehet hát igen, látni ilyet. innentől ez a klisé, hogy alvajáró vagyok, így ebben minden benne van, igen. Tehát, hogy gyakorlatilag az egészet csak képzelte, ja. Meg hogy, tehát ez is érdekes, hogy igen, utána így tovább ment, hogy csak itt vagyok alvajáró, meg egyébként nem. Na jól van, hát jó volt ez. Ja. Köszi a játszást, asszisztálást. Aztán... Nem tudom, jó volt ez. Csak ennyit tudok mondani. Jól van. Köszi a nézést. Aztán sziasztok. Csak.